Sziasztok! Ma megtanulunk rákot rajzolni különböző formákból. Első lépésként rajzolni fogunk egy félkört. Ehhez húzunk egy vízszintes vonalat, majd a vonalunk egyik végéből egy ívelt vonalat húzunk fölfelé egészen a vonalunk másik végéig. Ez lesz a ráknak a teste. Most megrajzoljuk a szemeit. A félkörünk fölé 2 kört rajzolunk, majd ezekbe rajzolunk egy kisebb kört, és színezzük is ki őket. Ezután a szemeit összekötjük a testével. Rajzoljuk meg a lábait. A ráknak 6 lába van, így 6 vonalat fogunk húzni. Félkörünk aljából 1, 2, 3, 4, 5, 6 vonal. Rajzoljunk neki egy mosolygós szájat is. Már csak az ollói hiányoznak, ehhez a ráknak mind a 2 oldalára egy nagy U betűt rajzolunk, és folytassuk a bal oldali ollójával mondjuk. Az U betű bal oldalából egy ferde vonalat húzunk a másikig, az U betű jobb oldalából pedig szintén egy ferde vonalat idáig. Ugyanezt megismételjük a másik oldalt is. Innen a jobb oldalból húzunk egy ferde vonalat, és aztán innen a balról is. És kössük össze az ollóit a testével. El is készültünk, színezzük ki! Készen is vagyunk, remélem tetszett, és legközelebb is velem tartotok. Iratkozzatok fel, és lájkoljátok a videót, ha tetszett, és ne felejtsetek el gyakorolni. Sziasztok!